Az áprilisi közgyűlésen kerül a városatyák elé a 2012-es évet lezáró zárszámadó jelentés, de egyúttal már tárgyalni fogják a 2014-es költségvetés koncepcióját is. Ezen a napon számolnak be az önkormányzati tulajdonban lévő cégek vezetői az elmúlt évi gazdálkodásukról, mennyiben sikerült eleget tenniük az üzleti tervekben meghatározott céloknak. A márciusi ülésen hosszas vita után sem sikerült határozatot hozni a helyi tömegközlekedés átalakításáról, valamint a Szombathely Visszavár programról se. Így ezek ismét visszakerülnek a plénum elé. Mivel az előző közgyűlésen felmentették a Szova ZRT vezérigazgatóját, így az ő megüresedett helyére pályázatot kell kiírni. Ennek az elfogadására is ezen a napon kerül majd sor. A zárt ülésen lehet majd javaslatot tenni az oktatás és az egészségügy területén dolgozók önkormányzati kitüntetésére, de személyi ügyekben ügyvezetőigazgató és bizottsági tagok megválasztásáról is dönteniük kell a képviselőknek. A két közgyűlés között történtekről a beszámolóra, a kérdésekre, interpellációkra ezúttal is a zárt ülés megkezdése előtt kerül majd sor.